Na, sziasztok, én Storm95 vagyok, és itt van velem Balú Presence. Igen, pont itt ül mellettem, és neki is van egy csatornája. Iratkozzatok fel rá is, és lájkoljátok be ezt a jó videót. Köszönöm, hogy kimondtad már ötödjére a nevemet úgy összesen az összes videóban. Nem, mindegy, ma TFS videót fogunk csinálni. És igen, ő fog játszani. Na, indítsd el. Figyelj, menj el oda felülre, ott van egy kis ablak, nézd, menj el oda. De kattints rá. Jó, most arra, és öld meg a molekulust. Nem. De, öld meg. Én Zomba vagyok, és 9 év azt adom. De ne, azon túl kevesen vannak. Nyalom a fület. Amin 22-en vannak. Fú. Ott Azért van is én arra 2. fogok menni, amin többen van. Dóját nem fogsz Akkor találni. arra megyek. Alap nem szoktak 22-en felmenni egy Ott a lesz. szeróra. Igen. Ott este a húgó, nagyon fontos igényű lesz, mert ápolja. Igen, pontosan. Na, Várj. szóval... Jó, ezt tudom, hogy még feja. Ez a kedvencem a Engineer-rel. Okés. Nagyon szégyettem a teje. Igen, Igen, a de kakaót tényleg, is de nem szeretem. viselkedj így amúgy tényleg. Miért? Ami nem ilyen. Hát én a 9 éves bajátod vagyok. Nem, de tényleg. Na. Tudod, hogy mi lesz amúgy a jó? Én. Hogyha a játék közben betoppan ide az anyukád. Jó. Ó, menjem. Kékbe. Nem engedem. Éppen megjelent a monok. Jó, várjál meg. Azt ajánlom, hogy heavybe menj. Nem. Mit is jobb volt? De heavybe menjen már, mert meg fogják ölni Én a monok. értek a nők nyelvén. Az nem számít semmi. Hát ez nem is ez el. Nem érdekel, vagy Mindegy. de scoutba menj, mert hogyha elkezdik ölni, úgy látom, Nem hogy lehet csak sok eszem. mindegy, menjen már! Nem, mindjárt megölik. Csak legalább sebezz bele egyet. Jó, ügyes vagy. Kinyírnak. Bocsi, túl nagy a pingem. Nagyon szeretek megölni. Anyas miért volt. Menj, most menj el. Engineer, Heavybe. De nem tudsz sokat sebezni vele. Igen. Menjél már. Volt, és még nekem ilyen volt olyan, amikor 120-as pingem volt, és így Igen, látod? tudod. Igen, 3 laptop van. Ne! Hagyjad! Nem, ilyenkor nem kell foglalkozni. Mindjárt eltűnik. Kill-el. De ne, de mi? De ne őket öld. Azt tudom, hol van. De ne őket öld, mert nincs semmi értelme. Hol Ilyenkor van a monok? ott van. Hol? Minden volt. 5 másodperc. Mire? Egyenlő. Azért fog menni. Nem. 10 másodpercen belül hazamegy. Nem. Ez már nem lesz meg. Széljetek meghalni. Jaj, Fulizsot is Elment. Azért. Akkor most átadok is tegyenek azt. Te is kell pont, azt tőlem. Nézd meg a skinjeimet, hogy Egy a legjobb. milyen cuccaim vannak. Nézd meg. A legjobb a mesterlövész. Amúgy szerinted ez így jobb, hogy távolabb van a fejó? Kicsit. Látod? Ne, de. Jaj, nyalom a fingedet. Szerinted így jobb? Mi az? Nézd meg a Shotinál. Shotinál nézd meg. Annál jól látszik. Hogy most támadtok. Hát ez menő volt. Hát tudom, hát ilyen egy gyereket.
Tauntolj egyet, és nézd meg. G. Ugye mi menő? Mékes. Mékre gondolsz? De most min akarsz meg? Figyelj, beszélj hangosabban, már nem fogják hallani. Sziasztok! Jó, nem fogják. De szerintem nem érted. Siess már megjelent! Menj a heavy-be! Hát nem a legjobb, mondom. 89-es pinged van, nekünk ott ugye 120 szokott lenni, 2 gép, egy laptop, 4 Vagy inkább telefon, 2 scout. tablet, Vagy nem. Jó ennyi az. van rajta, 120-as pingem van, és nem is akarok. És Hát de elvileg biztos a szervának is nagy a pinge. nekünk van itt a legnagyobb ping. Na, nem fognak kikelni. Engem nem szok. Keltettem. Engem csak 500-as pinge. Jó Isten, neked hogy van itt? Volt egyszer. Allora, speriamo ci così. Ilyenkor oda kell menni hozzá, és közelharcival. Eddig jó, még eddig nem értek ki, hogy hány másodpercben megfogom. Ó, meg lesz! Keresd meg máshol. Minikrit. Ez meg lesz. Remélem. De amúgy az a furcsa, hogy akkor vége lesz a videónak. És vége. Na, nézzük meg, hogy mit fog kinyitni. Nyomj egy F2-t. És nyisd ki. Na, nézzük meg, hogy mit fogsz kinyitni. A bolygó hollandi. A kis hollandi, ez menő. Nem a bolygó hollandi. Rakjuk fel valaminek. Mediknek. Ez Sanyi tényleg. És itt mi? Nézzük meg, hogy milyen menő. Wow. Forgatni a Na, szóval. Hát igazából ennyi lett volna ez a videó, mert megcsináltuk. Még amíg nem megyek el addig videóval. Nem, ez túl hosszú lenne, nem tudnám felrakni. 30 perces videókat fogok csinálni, nyalak. Nézzük meg, hogy még. De még ne. Egy a videó, hát akkor menjünk valami másik szeróra. Jaj, Ikes. Menjünk valami másik szeróra. Nem. Tökéletlen ez a szerep. És próbáljunk Szeret. néhány agyafúrt emberre, vagyis nem, Hogy idióták. igen, idióta emberre rásózni egy skines, Ez kinek csinál faszom. nem, egy skines, De. mm, Viszont egy skines vagy, Akkor jó? most menő vagyok, hogy ezt megadtam az egy Gyaladjuk egy csomó pénzért. Na, nézzünk fel valamilyen. Ne, várj, ezt. Ne, de szerverváltás. Szerverváltás, kedvencek. Na jó, hát ennyi lett volna ez a videó. Na,